Jó reggelt! Június 24-e van, és a mai napra ezt az angyalkártyát húztam, Mihály Arkangyal kártyacsomagból. Ez még a Doreen Virtunek a kártyacsomagja. Sajnálom, hogy ő már áttért egy másik fajta hitre, és nem készít több ilyen angyalkártyacsomagot. Ennek a kártyának a jelentése: vértesz fel magad. Ez a kártya arra utal, hogy most különösen fogékony vagy az energiákra és az érzelmekre. Mihály Arkangyal megvéd téged az ártalmas energiáktól, de fontos, hogy te is tégy valamit a saját védelmed érdekében. Kerüld az indulattal teli helyzeteket és a versengést. Maradj távol a kocsmáktól, bároktól, olyan helyektől, ahol mindenféle bódító anyagokat fogyasztanak, mert ezek vonzzák az alacsonyabb szintű energiákat. Kövesd a természetes hajlamaidat, és vedd körül magad kedves, gyengéd emberekkel. Erről a kártyáról még valami eszembe jutott, hogyha gyógyító vagy, akkor vagy valamilyen úton, módon segítesz az embereknek, mondjuk kórházban dolgozol, ápolóként, vagy valamilyen segítői munkát végzel, hogyha spirituális segítői munkát végzel, akkor tarts ki. Az én utamon én háromszor hagytam abba majdnem a spirituális munkámat, mert nagyon sok kritikát kaptam, mind a külvilágtól, mint a családon belül is voltak ilyen csípős megjegyzések, hogy én mivel is foglalkozom, de én úgy érzem, hogy az emberiség, amilyen szinten van most, nagyon is szüksége van az embereknek a segítői munkára, arra, hogy ha neked nagyon jó, magas rezgésed van, akkor már annyi elég, hogyha valakivel kommunikálsz, és eszébe juttatsz valami nagyon pozitív dolgot, felhozol neki egy másik nézőpontot, hogy az élete, jobban mondva a helyzete, egy kicsit elinduljon a pozitív oldal felé. Nagyon nem mindegy, hogy a körülöttünk levő emberekre milyen hatással vagyunk. Én sem mondom azt, hogy mindig ilyen ember voltam, mert nekem is régebben nagyon sok szorongásom volt, nagyon-nagyon feszült időszakokon mentem keresztül, de engem a spirituális út húzott ki, úgymond a depressziós gondolataimból, a pánikbetegségemből, és a spirituális nézetek miatt váltam azzá, aki most vagyok, és én azt mondom, hogy ne add fel, hogyha neked olyan szándékaid, vagy olyan beállítottságú ember vagy, aki a másik embernek segít, aki valamilyen úton, módon, bármilyen úton, módon benned van az a hajlam, hogy az embereknek szeretsz segíteni, mindegy hogyan, ne add fel, és a legfontosabb, amit megtehetsz, mert te vagy az életed főszereplője, az, hogy saját magadat védelmezed, saját magadat földeled, erősíted nap mint nap, és táplálod olyan ételekkel, vitaminokkal, gondolatokkal, és az nagyon-nagyon fontos, hogy mindig a fény oldalán levő, fény oldalához húzó gondolatokat gondolj, hogyha észreveszed magadon, hogy valami megváltozott benned, és kezd az energiaszinted csökkenni, akkor tegyél azért, nagyon sok módszer van azért, hogy mindig magas rezgésű legyél, hogy ne legyél beteg, és mindig magas szintű rezgésű energiát bocsáss ki magadból is, mert amit kibocsátasz magadból, az fog hozzád visszatérni. Ebben van karma is, nyilván, de hogy
a vonzás törvénye is működik itt a Földön, ugyanúgy, mint a gravitáció, hogy a Föld vonz bennünket, de a Földön van egy nagyon fontos működő törvény, elv, ami kimondja, hogy azt vonzod, ami vagy. És ez nem a külső dolgokra vonatkozik, hanem ami rezgésben benned megjelenik, ami gondolati, érzelmi, működési szinten benned van, ami működik benned, akár tudat alatt is, és ez nagyon-nagyon fontos, annyira tudatosnak lenni, hogy tudjuk, hogy mik azok a meggyógyítatlan sebeink, mik azok a el nem engedett, meg nem dolgozott, negatív hitrendszerből fakadó működéseink, amiket el kellene engedni ahhoz, hogy az életünkbe sokkal jobb dolgok áramoljanak be. Ugyanis a vonzás törvénye mindig csak azt tudja vonzani neked, hozzád, a te életedbe, ami benned is benned van. És ezt szerettem volna mondani, nekem ez jutott eszembe erről a kártyáról, hogy bármivel is foglalkozol, bárki is vagy, mindig védd magad, te vagy az életed főszereplője, és azzal tudsz az embereknek is segíteni, a családtagjaidnak, bárkiről is legyen szó, vagy csak önmagadnak, hogyha önmagadat tartod előtérbe, és magadat tuningolod fel annyira, hogy nap mint nap a rezgésed jó legyen, egy egészséges rezgésed legyen, ami az egészség, boldogság, a szeretet és hála tartományában van, mert képzeljétek el, hogy ebben a tartományban, rezgés szinten nincsenek káros baktériumok, vírusok, gondolatok, semmiféle olyan energia, és ezzel is tudod magadat védeni, az immunrendszeredet, a testedet. Ugyanis amikor olyan energiákban vagy, negatív energiákról beszélek, ami káros hatással van rád, ezt a csakráid magukba szívják, és a meridiánokon keresztül testi szinten, sejtszinten tárolódik minden olyan energia, amivel aztán az immunrendszer is meg tud borulni, az idegrendszer, és ez nagyon-nagyon fontos. Sok pihenés, főleg ebben a melegben, nagyon sok pihenés, nagyon sok folyadék és elektrolit, ami azt jelenti, hogy az ásványi anyagokat, sókat pótold a szervezetedben, mert ilyenkor, amikor izzadsz, sokat iszol, akkor kimosod a sókat a szervezetedből, és se a szívednek, se az izmaidnak, az agyadnak, semminek nem tesz jót. Úgyhogy figyelj oda magadra, támogasd és tápláld magadat, te legyél az életedben az első ember, akinek segítesz, mert csak így tudsz érdemlegesen segíteni másoknak is. Vigyázz magadra, legyen csodás napod, a mai napra még hozok egy kártyaválasztóst, amit ki fogok tenni az oldalamra, és itt is az intuíciódra hallgatva kiválaszthatod azt a lapot, ami számodra a megfelelő üzenetet el fogja hozni. Éppen most itt az erkélyünkön vagyok, még ébredezik minden, nagyon szeretek itt kint ülni, szeretem hallgatni a madárcsicserkést. Egyébként a földeléssel, hogyha kimész a természetbe, vagy simogatsz állatokat, vagy csak egyszerűen leülsz a földbe, és leföldelsz, nagyon sokat tudod magadat támogatni. Köszönöm, ha megnézted ezt a videót, legyen csodás napod, ölellek!